Hát akkor sziasztok, én Statrak vagyok, és ez egy új videó lesz. A hardcore-t fogom folytatni, amiben már kész is van a padlózsat. Jósan ide cuppantottam. Ma megy le a nap. Alszok egyet. Nem így alszok. Így alszok. És sokkal szebb. Fantasztikus. Figyeljétek, váltogatom. Teleportál a pipacs. Ezt inkább lerakom. Az igen, az hogy csak mindegy. Ugye kész van a padló, ennyi vasunk van. Ennyi kövem lett, jó sok. És még ennyi diorit maradt, és még ennyi csiszol diorit. Szóval minden tökre jó. Most nem tudom, hogy kezdjem el. Én már tudom. 2, 3. 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 9-es, ezt a 8-asra, ezt meg ide az 5-ösre. Jó. Ja, azt hittem, hogy nem hoztam fel. Mondjam már meg a 16 így. És dur. 64 fákja. Ami jó. Balta, vágok 64 fát. És inkább. Csak gyorsan kívánni. Ugye most Peaceful-on játszok már. Mert még ugye 1.10-ben életemben egyszer játszottam, de akkor is kreatívos nem, és nem tudom azt, hogy mit tudnak a mobok. És ezért ezt nem vágom ki. És ezért gondolom, hogy eddig Peaceful-ba játszok. És majd amikor majd lesz inti, azt hittem, hogy ilyenek átváltok, majd easy-re. Easy-re, akkor meg majd normálra. Úgy szeretek, úgy fát vágni, amikor én nagy, hogy a második blokkot ütöm ki csak, és így ráállok. És akkor például most azt ott nem értem volna el, hogyha nem így csinálom. De mivel én nézd meg lapáttal ütöttem ki, és még megtaláltam, ezért én így csinálom. Az ügyes vagyok, ezért én így csinálom. Bocsánat, hogy jövök. Na, folytatom. Csörögt a telefon. Baltával csapodlak. Most csak azért kell akarjam, amikor majd tartalékolok easy fokozatra. Meg a bőr is kell, tudjátok, könyv. STB. Na, úgy nem nagyon hallatszott bele a telefoncsörgés, lehet, hogy nem is kellett volna. Mert nem is kellett volna leállítom. Fut a szerkesztésnél majd, amikor meg kell néznem, hogy jó lett-e. De gyökér vagyok. Szerkesztésnél majd meg kell nézni, hogy jó lett-e. Mindig meg kell nézni. Csak a nubok nem nézik meg. Az nagyjából az összes olyan videós, aki még legalább nem 2 éve vág. Mert én amikor elkezdtem a videós, már az előtt is vágtam. De akkor még csak a barátom videóit, akkor én még nem csináltam videót. Szóval az úgy jó. Tölgyfa, fenyőfa,
Azért nézem, hogy úristen, már mennyi ideje vágok fát, és még mindig nincs szinte semmi. Ó, hogy fulladjál meg. Jó? Anyád, mennyi birka van itt. Ez az úgy jó. Szerintem majd lesz egy bőzsim. Nem bőzsim lesz. Nem csillámpilláma és rózsaszín színű lesz. Ha azért pipacsot nem áldozom fel, azért nem ér annyit. De mert a pipacs az elköszönésre jó. Úgy a kezedbe veszel mindkettőt. Majd megtudjátok a videó végén, hogy miről pofázom. Jó! Jó, tedd már le a padot. Jó. Jó. Jó, inkább csinálom. Jó, tedd már le a padot. Bence fiam. Jaj, ezt lehet, hogy abba kéne hagyni, és lehet, hogy vissza kéne még találni. Arra kell menni, ahol ki vannak vágva a fák. És én ezt onnan tudom, hogy én egy született túlélő vagyok. És elfelejtettem, hogy honnan jöttem. Született túlélő is felejthet. Most nem szerintem azért nem kéne, ez meg kellett volna, hogy honnan jöttem, de ide jöttem. Onnan tudom, hogy ott találva. És onnan, hogy láttam, hogy ezt. Figyeljetek, beleugrok. Zekez. Jó, vizet lettem. Jó. Várj, ilyenkor így B-hoppalni kell. Akkor eloltódik. Gyertek. Jó, van, hogy fullanál meg. Köszönöm. Pont sikerült. 52 vasam van, csak. Szerintem a házam hány blokkos legyen a fala? Legalább 8, nem is tudom miért jó. Mert lesz padlás, inkább esnek csak 4. Az jobban le kell esni. Egy, 2, 3, 4. Oké. Egy, 2, 3, 4. Egy, 2, 3, 4. Szóltátok, hogy befaroltam? Gondolom, igen. 1, 2, 3, 4. Aki nem látta, azok tessenek szutykos tekintetüket ide ricsantani, és nézzék vissza a videót. Szutykos tekintetüket. Hozzád beszélek, aki nem nézi, aki szívre ahhoz kapott. Igen, hozzád. Jó, inkább csináljuk. Van búza. Oké, most meg lesz a bőzi. Az ott a bőzi. Tudom. De tehelebb lesz. Gyere. Én szeretlek téged. Te vagy az egyetlen. Meg bőzi. Az meg én vagyok, szóval. Béla! Ugye nem a kertben fül, de hogy belemegy a lábába azért legyen eszed. Gyere el ide, építek neked egy jó kis faszántos helyet. Nézd, gyere. Gyere ma ide. Ez degenel. Búza? Vagy búzát? Oké. Nem csináljuk búzát nekem, bakker. Nem kapsz magad. Búza. Kell a búza. Nagyon jó a búza is. Oké. Csücsülj le ide. És figyelj. Tanulj. Meg mindenféle jóságok. Tudod, hogy kell ott? Ügyes vagy te.
Bocsánat, hogy bekerítettelek. Úristen, nem volt búzár? Bekerítettél? Most rémiszteni foglak téged. Azért nyugodjál meg, kis tehén. De úgy lehet, hogy nekem kéne lenyugodni. Nem tudom, döntsétek majd át. Gyökér vagyok. Anyából 64. 64 vagy tehát. Elég lesz ebből csak 15 rittyenteni. Nézzétek meg, alig csináltam valamit, mindjárt elfogy a fám. Látjátok, csak egy olyan szutykot, meg bekerítettem azt a kis csicskát. Más nem is csináltam, és már is elfogyott 64 fa. Hát beszarok. Ok. Kitakarodtok. Így. Így. Hogy kell kerítést csinálni? De őszintén. Ó, hát tudom. De mindegy. Csücskás ajtó is kell. Ahogy még hogy kell? Így kell. Ennyi így elég is lesz. 9. Jó. Nem lesz elég. Most jöttem. Rakd már le oda! Takarodj el! Nem ütlek meg! Megy, jó, akkor fulladj meg. Most meg letudom ide. Csedd meg kiszedem. Jó, neked most itt kívánkozik lenned. Itt kívánkozol inkább. Itt kívánkozol lenni inkább. Bazsi néni! Itt a hattyúk! Ó, hogy fúj. Ja, mondj meg. De visszatakarodsz, nem ütlek meg, de takarodj. Oké, búza? Gyere be, még beljebb, közelebb, tess, ott a búza. Takarodj be, fiad. Súlyi leszek, mitől. Hopp, nem kapsz dobot. Nem kapsz, te súlyi. Kisúlyom, azt hiszi, hogy te vagy itt a suhár. Nem, megütlek. Suicide lettem. Suicide vad. Szopacs lettem. Suicide szopacs. Elmondod, hogy szinte most csak ilyen szutykokat kraftoltam. Ó, hogy anyakam nyúljon meg. Például szóltatok. Esküszöm, nem vettem észre. Hogy kell csinálni? Így kell, mi? Tuti így kell. Igen. Nem visszanéz a videóba, hogy csináltam. Te vagy az igazi, tudom. Tudom én, hogy a te voltál. Ha takarodj. Nézzük, hogy rám nézek. Ezért nézzük, idegbetegre. Az ezeket ilyenkor el kell tüntetni, mert ezek kiugranak, ezek ilyen szöcskelábúak. Takarodja, mert megint megütlek. Meg akar szabadulni tényleg. Inkább öngyilkos lesz. Fújj, ezek a mai szutykok. Helyi, te. Ezt én eltolom. 2-vel. Vagy nem így is jó. De hogyha onnan jövök, akkor... Így. Akkor mit, hogyha így generált volna. Semmit nem láttatok. Ezt így generált. Zab. Kérsz, nem kapsz.
közt, hogy a legköbbsz, hogy várjál, 20-at építettem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ez csak 19. Jó, biztos 20 is észrevoltam el, ugye? Oda az, hogy 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Az csak 19. Akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Így meg van oldva. Azért. De vár! Most ez így meg szutykos lesz, hogy ott egy. Akkor leszelem. Te jöjj, gyere. Kicserélek most téged. Így szép is. És nem mondhatod, hogy nem. Így. Fantasztikus kreativitásból volt. És fantasztikusan tudom pazarolni ezeket a szutykokat. Te így sose tanulsz meg pazarolni. Négy, oké. Én sprintelek ide. 2, 3, 4. Jó? Ezeket innen kiszülöm. Az a baj, hogy szedtem ki ilyet, és ugyan. Alszok. Fúj! Nem így kell aludni, de így kell most aludni. Nem leszünk jól. Jó, hogy zsoldosuk leszünk. 17 perc vagy a videó. Na. Ebből megyek fát vágni. Most nem is tudom, mi lesz a videó címe. Hogy egyszer lenne valamiből Infinity diacsákány. Diacikhön. Hogy inkább akkor baltával ütném ki, nem lapáttal. Imádom ezeket a fákat, tökre jól néznek ki amúgy. Amúgy régebben úgy utáltam a nyírfát, meg az ilyeneket, én akkor mindig azt mondta, hogy az alap a legszebb, de tökre rájöttem, hogy tök szar az alap. Hát még nem szar, azzal is lehet jó dizájnokat, de nem túl szép. Szóval például a helyzettől függ, szóval hogyha egy ilyen biom közelébe vagy, akkor sokkal jobb ilyenből csinálni, mert ez ilyen télies. Téliesebb, mint hogyha most nyírfából csinálod. Sokkal hangulatosabb. Úgy azért szeretem a Minecraftot, mert majdnem olyan, mint a Lego, ebbe is így építkezni kell, meg ilyenek. És használtad a kreativitásodat. És amúgy is szeretem az építkezést, ráadásul még túlélős játékokat. Szóval extra jó. Annyira utána mondjuk így bányászok, akkor így izélem, és nem érem el a legtetejét. Az igen, hogy ez mekkora. Addig szedem ezt a szutykot, amíg el nem törik a baltám. Én nem is tudom. Ennyi már jó. Úgy. De még egyet kiütök. Legalábbis ennyit. És akkor így. Mert már nem akarom koptatni a izémet.
Ez az. Vissza tudom ezeket ültetni. Alfában egy olyan ilyen kis kertem volt beszart. Fafarmom hátul vág, hogy mindig visszaültette ugyanoda. És akkor tökre jól nézett ki. Varú szépen feltöltött egy videót, felcsönget a szöcske. Heti rozmár. Heti rozmár. Fú, de jó vagy. Akkor azt majd videó után megnézem. Jó kis Varus promo. De jó vagy. Akkor most 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Egy, kettő, három, négy, 5. Hogy azt a 5, 6, 7. Szerintem lebegyi maradt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, így 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Így 7. Így már előbb lesz olyan. 5, így 5. 4, 5. Jó, így is jó, csak egy picit furának. Csak egy picit furának tűnt, tudod. Majd írjátok meg, hogy nektek tetszik-e. Nekem nem is tudom. Nekem tetszik viszonylag. Szóval nem mondom azt, hogy rossz, mert nem rossz. Ez volt eddig a legértelmesebb mondatom. Nem mondom azt, hogy rossz, mert nem rossz. Hogy azt a... Mindegy, jó ez így is. Szerintem tökre szép lesz a ház. Írjátok meg kommentbe, hogy szép-e. Szerintetek. Szerintem nem lett rossz. Nem mondom azt, hogy szép, mert nem szép, hanem nem rossz. És most akkor nem is ebből pazarolom, ez tökre szép fa. Így ebből csinálok itt 10. És akkor így már lehet, elég botalom. Jó, ez így elég is lesz bőven. Igazából nem. Szerintem nagyjából pont, hogy elég lesz. Most nem tudom ide azt, hogy meg ki fogja asszani ezt az ajtót. Durr! Azt hittem nagyobbat esik. Egy lépcső lesz oda lefele a izéhez. Majd ott lesz egy mob spawner, ugye ott egy dungeon. Dungeon. És dungeon. És majd ott lesz. Egy darabot 3, nekünk 4 kéne. Fulladj meg, akkor jó van. Hogy azt a szerencsétlen. Jó, mindegy. Most ez a gyönyörű lett zsombor. Így szebb. Lehet, hogy normálisan kéne ide rakni. Nem így. Inkább akkor kijebb legyen. Hogyan pazarold el a szutykaidat. Hogy az szerencsétlen. Akkor ilyenkor mindig kívül rak. Ide majd lépcsőket csinálok. Esküszöm, nem akartam lesni.
Ez a ugye simán érted. Tikkelek, basszus. Az így remeg, azt jó, nem szóltam. Remegett a szól. Az nagyon szar érzés. Figyeljétek, milyen jó praktikus. Lehet, hogy ez meg már ilyenből lesz. Ilyenből így végig. Fúj! Hogy nézek ki? Inkább nem. Inkább ilyenből így. Megyenek. Hoppá. Hát igen. Ilyen van, hogyha elnézem. De 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mi a... Ez komolyan nem van. 1, 2, 3, 4. Akkor ez meg 5. 1, 2, 3, 4. Ez hogy a rossz sebbe? Ja, vágom. Akkor most nagyjából elcsesztem az egészet? Nagyon ügyes vagyok. Ez olyan, mint amikor kétszer indulás. Ez nem tudom, mi volt. Ez olyan, amikor kétszer indulás. Jó, nem. Megbocsátom neked, hogy én csökér állat vagy, hogy fulladnák meg. Akkor így. És ide egyet. És akkor még kell kraftolnom. Így elég is lesz. Hogy én mindent elcseszek. És még ez is eltörik. Ó, azt a... Szerencsétlen mindenemet. Akkor füvet rakok le. Így. Olyan nem kellett volna semmit csinálnom, csak így mindegyikre egyet ráraknom, és így összekötni. És hogyha így összekötöm, az azért jó, mert akkor szebb. Nem szebb igazából. Sőt, mitől sokkal rondább. Na mindegy. Így. És akkor talán, hogyha lenne szám, akkor még egyet ráraktam volna. De mivel nincs, ezért nem raktam rá. És most, mivel béna vagyok, ezért most ezt szedtetem ki kézzel. De hogy úgyis le kell kraftolnom. Anyikos merénylet. Ó, hogy azt meg nem úgy kell lerakni. És most én ezért estem le. De béna vagyok, már 28 percen megy a videó. Amúgy ezeket a videókat egymás után vettem fel. De viszont egy nappal később rakom fel. Úgy utálom, hogy mindig ki kell ütni, mert nem lehet az, hogy egyszer rányomsz. Nem, most túl logikus. Nem, akkor lehet, hogy valaki még meg is szeretné a favágást. Akkor most ide szépen felmászok. Ezeket itt kézzel úgy hívtőkedtem, hogy kraftoltam volna vele. Az mi volt? Őszintén. Hogy elrepül az a szar. Köszönöm. Így jobb. Fantasztikus. Egyszerűen mestermű. Istenem, hogy lettek ilyen bírni, hogy mindig nem kraftolom le. Az is elrepül. Ez most meg... Ez normális? Jó, engem már nem érdekel, milyen minőségbe kerül ki, de ki fog kerülni. És a Mojang most majd leteszteli, hogy
Ja, lehet, hogy amúgy Agaszt is majd kibeszél magáról. Hát, ez a... Nem, ez nem vág, ezt így terveztük. Igen, mondjak, hogy fulladnátok meg. Na, hogy ne fulladjanak meg, mert akkor nem lesz. Hallod, ilyenkor mi van? Hogy lett kevesebb fám? Ja, mert az a csánkból kirepült, vagy 60 blokkot elrepült, és akkor ezért meg már el is tűnt. De jó vagy, magyar. Szerintem elmegyek addig, hogy ott körbevágom, gyorsan, mert már 30 perc megy a videó. Epic gyorsan. És a teteje már legyen meg. Amúgy, amikor ezt a videót forgatom, az 2016. 06. 27-e, 18 óra 32 perc. És elfelejtettem voltát craftolni. Mert olyan gyökér vagyok, hogy nem voltam képes eddig lekraftolni. Adjál már vasot, hát Istenem. 1, 2, 3. Akkor 4-et, köszönöm. Írjatok már azt, hogy milyen sorozatok legyenek, meg ilyenek, mert így én találom ki, és így nehéz. Szóval lehet az, hogy amúgy nincs mit csinálnom, mert nem írjátok, szóval lehet az, hogy nem is lesz videó, addig még nem írtok. És akkor egy bölcsember írt egy kommentet, szép álmokat. Jó, ilyen gyökér vagyok, szerintem csokra jó, fantasztikus. Most te nem mindig azt mondod, hogy fantasztikus. Már fantasztikus. De már unom. De olyan szinten, hogy fantasztikus. Reklám. A fantasztikus. Mert fantasztikus emberek készítették a fantasztikus üdítőt, minek neve fantasztikus név. Jó van. Mostantól ez lesz a reklám. Amúgy talán mindjárt jó is lesz. Amúgy írjátok meg, hogy a hosszabb videókat szeretitek, vagy a rövidebbeket. Szóval nekem úgyis jó, hogyha 3 perces videókat csinálok, mert akkor rengeteg lenne. De most nézed, és akkor folyton át kell váltanod, most 3 perces videók meg ilyenek. Nagyjából lehet az, hogy azt akarjátok, hogy fél órásokat, vagy valahogy úgy, mint most. Hogy már fél órája megy a videó. Tökre jó, mert ugye most külön veszem hangot, és csak rá kell pillantanom, és egyből vágom azt, hogy mennyi ideje megy a videó. Mindegy. És jó, hogy ezt megtudtátok. Aztán tudjátok meg, lehet az, hogy örökre ejtél majd azt, hogy honnan tudom mindig. Amúgy most 33 perce, 35 másodperce megy. És amire befejeztem a mondatot, addig lett 35. Ügyes vagyok még, szerintem rohadtul. Ez az összeért. Itt meg majd üveg lesz, vagy nem is tudom. Tökre hangulatos most. Nem is tudom miért. Én imádom benzinek az illatát, amikor nem annyira sok, hanem így kevés benzin. De amúgy azt az oltást, amikor mondják azt, hogy te benzin, Z betűvel, benzin, tartásfejű, és akkor te mondod, hogy beszélni nem tudsz, mert benzin, nem benzin. És akkor mondhatod azt, hogy gratulálok. És akkor beoltod őt. Oltásból visszaoltod. Azt jól megmondom meg. Pont egy darab fog kelleni. Ó, hogy raktam volna le. Egy darab kellett volna. Vagy 2 inkább. 2 vágok. Még megtettem. De hogy még ide is kéne olyanokat rakni, meg ide is jó szimmetrikus legyen. Örüljön, meg mindent tudsz. Birkák azok fűnyírók. Hogy miért? Nem tudom, de mostantól azok.
Ja, oda 2 kell még, ha jól tudom. Ja, meg oda is jobb, basszus, hogy vak vagyok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7-et kell vágnom még. Figyelj, aztán tudja az lesz, hogy mindig hogy még egy fát ki kell vágnom, és akkor lesz plusz. Na, nem tudom, hogy nem szeretem, hogyha marad plusz fel. A végén úgyis el kell majd mennem fát vágni. Nézd meg, mondtam, tudtam, hogy ez lesz, hogy még egy darab kell. És nem lehetne 7-et kivágok, oké, pont annyi, nem. Még ezt a fát is öljem meg. Ez engem direkt így idegesít. Jó, van még, azért még 5-öt nem akarsz úgy. Van most meg az több. Jó. Ó, köszönöm. Ó, köszönöm. Oda meg még kerítés kell. Azt hittem már nincsen. És újra kell mennem feltvágni. Kitaláltam egy új dizájnt. Azt már csak a másik videó. Amúgy olyasmit akarok, hogy... hogy azt a vak... Istenem, mindegy. Úgy akarom, hogy ez itt mondjuk például a keret. És akkor tudod, így. Nem? De ez tökre jó. Favágás. Na most már anyádat, hogy engedjél meg. Ezt megfogom, és így. Így. Lett 21, azt szerintem pont elég. Tudja az lesz, hogy még egy kell. És simán nem elég. Homokot is kell majd szerintem, azt meg videón kívül. Vagy nem, még ebből a videóból. Nem, úgyis még gyorsan lekraftolok, akkor már nehogy ez legyen a baj, hogy még szedek ilyen szutykot. Hogy belagoltam már. De most olyan sokat kell mennem, fúj. Eltört. Mennyi lett? 19. 20. Hallod, itt volt, halljátok inkább, többen, nézd már mekkora! Az igen, milyen lépcső van itt. Most vettem észre. Herobrine. Esküszöm, nem én alakítottam ki. És csak kellettek ilyen gyökér, hogy inkább a nehezebb úton megyek be. Az igen, így is sikerült. Azaz, kinyitottam. Ezt berakom sülni. Mi kell még? Hogy az fogyott el. Akkor még fát vágok. Már 40 perces videó lesz. Jó, akkor majd az lesz a címe, az, hogy dupla epizód. Dupla epizódos rész ez. Mert én megtaláltam, hogy dupla epizódot csinál. Vagy félbevágjam a felénél? Nem, olyat nem csinálok. Nem az, hogy bonyolult, mert most felét kikeresem, az tökre mindegy, azt azért már megbírom csinálni. Csak hogy minek. Egyszerűbb kiírom dupla részt. Ennyi. De úgy nem tudom, én nem többet vágtam. Ebből is 21 jön ki. Nem tudom, szerintem még ezeket elfogyasztom. Így, utána ez kijött. Szinte fél lapok legyenek, vagy blokkok, nem tudom, meg kéne nézni azt, hogy melyik kell itt szebben. Így. Ezt már nem is használom el. És
Azok ott kellenek. Bocsánat, de nekem kell ilyen. Nehogy beessek ide. Ott van amúgy a homokszó. Akkor felmegyek a Word Edit-es lépcsővel. Azaz a világ editor. De szó szerint világ editor, szóval világ editálta. Így. Vagy sütim is lesz. Hogy itt csúnya. Nem. Csak azért földet rakok ide. Hogy sokkal szebb legyen. Én beteg. Mondtam, hogy benne van. Igen. Várj. Sziasztok!